Sziasztok, ez itt a Gamer Unity, és ugye megígértük nektek, hogy megcsináljuk az Adobe After Effects tutoriált. Na, és akkor kezdjük is el. Az első és egyben legfontosabb dolog, hogyha ilyen animációszerűséget akartok készíteni, akkor meg kell keresnetek a Cinema 4D-nek a fájlját, meg kell nyitni. Itt van, hogy Exchange Plugins, itt van, hogy After Effects, itt van, hogy Importer, itt van, hogy Windows, és C6, és ezt Ctrl-C-zitek, vagy kopizzátok, tök mindegy. Megkeresitek az Adobe After Effects-nek a fájlját, itt van, és itt van az Adobe After Effects 2015, Support Files, Plugins, és ide bekopizzátok, és kész. És akkor be lehet húzni úgy a képeket. Diamódnak csináljuk, kettendenivel, csak mivel megígértem, hogy felveszem az intrót, az After Effects tutoriált, ezért most meg is teszem. Töltsük be. Itt is van. Jó. Mindig az FPS nem sok van. Oké. És be is töltött. Szerintem betöltött. Nem betöltött, így. Itt is van. Szerintem nem lett olyan rossz. Berakom a zenét. Nem, még nem rakom be a zenét. Ez is kell csinálni. Egy backgroundot. Na. Mert hogyha nem csinálunk ilyet, akkor nagyon csúnyán fog kinézni a CC, azaz a Magic Bullet Lux. Nagyon csúnyán fog kinézni. Csak ezen fog látszani csak ezeken az animációkon fog látszani a szépítés. Csinálok még egyet. Nekem ez szokott lenni a smoke. Mivel én most braz stílust csinálok, ezért most más lesz a smoke. És úgy a forma kell. Bementek a Dispersion Twice-t, beírjátok ide, hogy 9500. Bementek a Particle-be, itten Cloudlet, itten 300, és itten pedig 0,3. És itt is van a smoke. Egy. Mivel kértétek a plexust, ezért berakom a plexust. Oké. Ide plexus. Amúgy a pluginok linkje elméletileg nem fog lenni a leírásban. Name smoke. Hoppá. Smoke. Itten bementek ide, hogy add geometry, de pass. Csak a pass. Itten kell a noise. Kell a transform. Igen. A másikban kell a points, kell a lines, és kell a triangulation. Hogyha nincs meg a triangulation, akkor olyan csak ilyen kis háromszögek lesznek, nem lesznek kitöltve a háromszögek. Olyan lesz, mint a Gamer Unity intrónkban. A legutóbbiban. És azt a Rainbow-osban. Na, most látjátok, hogy nem történt semmi. Miért nincs semmi? Ide erre rányomtok. Ellipse tool. Kétszerre. És itt van. Itt van az, ami nekünk kell, de hát legalul van. Erre jó a transform. Fel lehet húzni, csak így húzzátok, és itt van. Még feljebb is, és így. Na, és ez még mindig csak egy kör. Ezért lesz jó, azt hiszem, a pass. Igen, ezzel a pontokat így megnagyobbítjátok. Több pont lesz. Most kell a legfontosabb, a noise. És hogyha ezt így húzzátok, tadá, itt is van a triangulation, ennyi. A többi az csak azért kell, mert kell, nem tudom miért kell, de kell. Még lehet itt húzni. Lehet még itt is húzni. Szerintem ez így jó lesz így. És meg is van a triangulation. Na,
A plexus meg is van. Y. Most kell a particle. Bocsánat, de én így nem szeretek nevet adni nekik. Szóval most jött a particle. Particular. Na, amilyet én használok, az olyan, hogy kell ehhez a... Well. Legyen olyan szétszórt is szerintem. Az a point kell. Na, várjatok, megkeresem a puskámat, mert nekem le van írva egy lapra. Igen, itt van fly particles. A particular per sec az 26. A type az point. A velocity az pedig 324. Igen, ez pedig itt 0. És 0. Oké, és itt is van. Most a plexus letöltöm, hogy lássátok. A particle-ben a life per szekundum az 13,5. A life random az 15. A type az per. A size az 2. Size random az 15. Opacity az pedig 15. De szerintem ez így lehet, hogy nem lesz jó, de majd meglátjuk a végén. Aux systembe continuously, és így meg is van az alap. Ide kell egy olyan, hogy a probably az marad. A particle per sec 225. Itt is van ez per, type az per. Amúgy a háttérzajokért bocsánat, de ez szerintem nem biztos, hogy szükséges. Nem tudom, egy olyan 5-re. 5-re, igen. A size az 5. A size over life, fontos. Egy ilyen alakot kell képeznünk. Na, át kell kattintanom az ecsetre. És egy ilyen alakot, ilyen lefele menős alakot kell alkotni. Így. És az utolsót is le. Így. Bocsánat, hogy túl sok ígyet használok, de megszoktam. És így kap egy ilyet. Nem biztos, hogy látjátok. Én látom, mert ebben megszoktam, de ilyet fog kapni. Most kell az opacity az itt 50, az tökéletes, és a feather 30. És most a color over life van, az adott színre kell beállítani. És ezeket így le kell húzni. Ide mindig. Ide egy feketét, legvégére. Ide pedig kéket. És ezt így lehúzzátok így ide hátulra. És tadám! Ennyi. Az ott miért piros? Mert ott egy kicsit mindig is kimaradott az a kis kicsot. De amúgy alig látszik szerintem, de amúgy mindegy. Meg is van az ilyen szétrepdeső partikular, és hogy itten még nem jelenik meg, az nem a ti hibátok. Itt van, hogy Excision Extras az emitterben, a partikularban. Itten lehúzzátok, és a pre-rent 100-ra felrakjátok. És itt is van mi. És már is kezdődik az alaptól. És így szerintem most gyönyörűen néz is ki. Csak az a pirosot nekem nagyon nem szimpatikus. Van még egy, nézzük plexussal, ilyen a plexust is átrakom inkább a színét, mert félek tőle. Transformba lát a szint? Nem, hol lát a szint? Na, olyan régen csináltam, hogy én is tudom. Persze. Na, persze, igen. És itt ez is igen kék. És mindig az opacity-t nyomtam. Opacity-t mindig 10-re. Minél jobban ne látszódjon. Mert én arra megyek, hogy minél jobban ne látszódjon. Hát úgy menő, hogyha egy kicsit homályosul. Nem látszik annyira. Na és akkor még van bocsánat, 2, de az a 2 már nem annyira lényeges. Ez már nem muszáj. És én szeretem belerakni. Ez is particular kell. Point box. Ide 5000
5000, 5000, 4000. Ezt is itt 0, 0. Jó. Eddig tökéletes. Itten spare. A size-ot azt fel magasra. Olyan ennyire. 50-re. És a size randomot 100-ra. Opacity randomot is 100-ra. Így. Itten berakjuk az adott szint. Ezt. Na és itt a nagyon fontos, mert ezek így pattogni fognak. Itt a size over life. És itt egy ilyen dombot kell képezni. Így dombot. Ez a kettő is fennmarad. És innen így egy ilyen dombot. Ezt a kettőt így arrébb. Hát, így egy ilyet. És akkor így szépen így el fog így homályosulni. Na, így le fog így menni. Opacity-nél is meg lehet csinálni, de az már nem annyira fontos. És kész is van. Ja nem, itt is még be kell állítani Emitternél és az Exhibition Extraznál és a Pre-Run 100-ra. És akkor most jön még egy. Ctrl-C, Ctrl-V. Itten az Emittert egyel feljebb veszitek. És ez pedig 3000. Na. Hoppá. 3000. És akkor így. Nem jó. Még sokkal jobban fel kéne venni, olyan 9000. Ezt pedig vagy olyan 6000-re. És így. És itt csak annyi lesz a dolgotok, hogy átszínezitek szürkére. Én szürkére szoktam. Így. Oké, megvan így. És akkor le kéne renderelnem, ez egy kicsit hosszú idő, ezt ki fogom vágni. Na, kész is a render, és így néz ki. Egy kis intrónk, hát ez még semmi, mert most jön a CC, és ezzel szerintem le is zárom a részt. A CC-vel, hát az is egy hosszú idő nálam. Most új CC-t kell csinálnom, mert most új style-t próbálok ki. Jó, oké. Keressünk egy tökéletes post. Úgy fényes is, meg nem is. Meg vannak spline-ok, meg nem is. Tökéletes szerintem ez. Na. Megnyomjuk a Ctrl-t, az Alt-ot és az Y-t. És lejött egy ilyen Adjust Layer. Ebben még semmi nincsen. De hogyha ide az Effect és Presets-be beírjuk azt, hogy Magic, Ballet Lux, itt van. Ez az egy kis CC cuccom. Erre rányomunk, hogy Edit. És így itt is van Subject. Rá kell kattintani mindig a Subject, mert ha Materra kattintok, akkor más jön be. Subject. Exposure. Ez 0,09. Egy kicsit így felizélődött. Felfényesült. Ez 2, itt ez. Van egy olyan, hogy crash. Lehúzzátok teljesen, akkor ilyen nagyon ratyul néz ki. De hogyha itten ezt húzzátok le, akkor csak egy kicsit ad neki. És még kell a pap. Pap. Így. 50-re. És akkor egy kicsit úgy, ha 100-on van, akkor így élesülődik a kép. Élesülődik a kép. Kicsit így kiélesítem. Jó nehéz elmagyarázni. Itt a light. Átmentek a matéba. Tools. Light flex. Kihúzzátok ezt. Tehát itt átterítsátok -7-re. És itten pedig kékre. Úgy elnézést, hogy kicsit magas a hangom, még nem utáltam.
Aztán kell a start filter. Ide 0. Ide pedig -3. Ide 0,9 inkább. Ez sok lesz. -4 inkább. Hoppá. Rosszat nyomtam, mindegy. Visszamegyünk, az cső. Ide pedig 0. Inkább 0, úgy jobban néz ki. Így. Vagy kicsit kékült is, ez kékre. Van még a diffusion. A diffusion az ilyen legjobb barátom. Glow-ra 100-at. Ide 6-ot. Ide 10-et. Először 10-et. Kell még egy. Ide egy 100-at. Ide 6-ot. És ide kéket. Így. És azt hiszem van még a Van Cool. És ez pedig kicsit kékítünk rajta. Így. Kicsit kékebb lett. Kicsit lejjebb így. Lens Tools, tudjátok, Vignette. Ma ez az én legjobb barátom. Mert ez olyan szinten mindig bebágol, ez nem igaz. Mindig így vissza kell jön, azt újra kell csinálni. Age, Softness, azt hiszem, nem szoktam megjegyezni a nevüket, és ezt a feketéig kihúzzátok. Látjátok itt a fekete? Itt így. De mindig csak a körbe. Ez itt érintse a kör legszélét itt. Tehát így. Ami csak addig kell. Na, itt is van ez. Ez így ilyen kis homályosul, és itt a fókusz. Ide 1. És akkor egy kicsit hangulatosabbá teszi. Kell még ez. Ide -10. Lens of Distraction. Hát ez abba segít, hogy így ki tudja nyújtani, megtávolítani. Ez ugye -10, ez tökéletes. Úgyhogy ez. Így. És így. Ide 68. Ide pedig -4. És tökéletes ez is. Még itt van az, hogy Chromatic Aberration. Ide 1-et. Mondom 1-et. Hogy be lehet húzni ezt. Ja, 1. Color Reversal. És egy kicsit feketít rajta. De nem tudom mit csinál. Így. Ide Post. Ez kör. De ez nagyon fontos, mert ez csinálja meg így. És hogyha ezt így visszahúzzuk, így kifényesíti. És én ezt így kell, hogyha lehúzzuk, ilyen fekete, de viszont élesek a színek. Ide, eddig. Van még ez. Szóval megvan a CC. Így néz ki. Na, köszönöm a figyelmet, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, és várjátok a második részt. És azért is dobjatok egy lájkot. És azért is dobjatok egy lájkot, hogy én felvettem ezt nektek. Na.